Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit, én Busi Sándor vagyok, és ebben a rövid tájékoztatóban a DXN jutalékrendszerét szeretném bemutatni. Amikor összeállítottam ezt a bemutatót, arra törekedtem, az volt a legfontosabb szempont, hogy minél egyszerűbben, minél érthetőbben lehessen megmutatni bárkinek, hogy hogyan lehet a DXN-nel pénzt keresni, és mik azok az egyszerű szabályok, amikre érdemes odafigyelni, hogy mindig a legtöbbet tudjuk kihozni az üzletünkből. Én azt gondolom, hogy ha te is vállalkozásként gondolsz a DXN üzletedre, nagyon fontos, hogy értsd ennek a bónuszrendszernek az alapjait. Ugye egyrészt azért nagyon fontos értened, hogy soha ne érjen veszteség, mindig a lehető legtöbb jutalékot tud kivenni az üzletedből, másrészt pedig az is nagyon fontos, hogy tudj úgy beszélni erről az üzletről, hogy tudod, hogy hol van benne a pénz, és tudod azt, hogy miért a DXN a legjobb lehetőség mindenkinek, aki valódi, stabil, passzív jövedelmet szeretne, és ezért hajlandó aktívan dolgozni egy ideig. Ugye nagyon fontos az elején tisztázni, hogy ugyanis ezt nagyon sokan félreértik, hogy a passzív jövedelem az soha nem úgy jön létre, hogy valahova sok pénzt fizetsz be, és várod, hogy mikor teljesül az, amit ígértek neked. Ebből általában inkább aktív veszteség szokott keletkezni, semmint passzív jövedelem. Ezért nagyon fontos, hogy tisztán lásd, hogy az MLM-ben passzív jövedelem az csak nagyon aktív munkával hozható létre. A DXN üzleti lehetősége és jutalékrendszere az én véleményem szerint az egyik legjobb lehetőség arra, hogy változtass az életeden, és egy olyan eszköz a kezedben, amit ha használsz és jól használsz, akkor nagyon jól fogod érezni magad ebben az üzletben, és mindenféle anyagi befektetés vagy nagy ígéretek nélkül is nagyon eredményes lehetsz. Ebben a bemutatóban egészen az alapoktól, tehát a csatlakozástól a gyémánt szint eléréséig minden fontos részlet és információ benne van, tehát nincs olyan apróbetűs rész, és nincsenek olyan elhallgatott részletek vagy feltételek, amik majd csak később derülnének ki. Elnézést is kérek előre, ha egy kicsit túlságosan, szájbarágósan mondom el a marketing tervet, de a célom az az, hogy tényleg mindenki megértse, függetlenül attól, hogy frissen csatlakozott, vagy már régi tagként szeretné egy kicsit felfrissíteni az ismereteit. Ezt az anyagot úgy állítottam össze, hogy csak a gyémánt szint eléréséig magyarázza a jutalékrendszert. A gyémánt szint elérése után is vannak természetesen nagyon fontos ismeretek, ezekre is fog készülni majd egy külön tájékoztató anyag. A gyémántig viszont tartalmaz minden olyan hasznos tudnivalót, amivel el lehet indulni, és aztán ezt a tudást ugye lehet tovább csiszolgatni a Star Agent képzéseken, vagy a Rolling Gyémánt képzéseken. Elsőként a termékárlista egy részletét helyeztem el ezen a dián, ugye feltételezem, hogy ilyet mindenki látott már, és mindenki tudja, hogy a saját weboldaláról, vagy a saját webirodájából ezt le is tudja tölteni. Ezen az árlistán a jobb oldali két oszlop, az SV és a PV oszlop jelentése olyan, ami nem biztos, hogy mindenkinek egyértelmű, ezért első lépésként nézzük meg azt, hogy mit is takar pontosan ez a két rövidítés. Ugye kezdjük a PV-vel, ez az egyszerűbb. Ugye minden terméknek van egy pontértéke, ami több szempontból is nagyon fontos. Ezekről később részletesen beszélni fogok. A PV oszlopban tehát a termékek pontértéke látható. Ugye az SV oszlop egy kicsit érdekesebb, és ez az, amire nagyon oda kell figyelni. Mi is ez az SV érték, mert később, amikor a jutalékokról beszélünk, és különböző százalékokról fogunk beszélni, akkor ezzel nagyon fontos tisztában lenni. Ugye a termékek SV értéke egy forintban meghatározott összeg, de ez körülbelül a termékek nettó árának a fele. Ez az az összeg, ami a jutalékunk alapját képezi, tehát később, amikor a százalékokról fogok beszélni, akkor azt nagyon fontos tudni, hogy a különböző jutalék százalékokat ugye nem a törzsvásárlói árból, nem a fogyasztói árból számítjuk ki, hanem a havonta összegyűlt SV értékekből. A félreértések elkerülése véget itt még fontos megjegyezni, hogy ugye most egy magyar árlistával dolgozunk, és magyar árakkal fogunk számolni. Természetesen ugye a külföldi piacokon az SV érték az vagy euróban, vagy az adott ország pénznemében értendő. Én sárgával ki is színeztem itt az SV oszlopot, és kékkel pedig a Black Coffee, vagyis a fekete kávénak a sorát, mert a példákban, amiket mutatni fogok, mindig a Black Coffee pontértékeit és az SV értékét fogjuk alapul venni. Tehát még egyszer, hogy az SV az az összeg, ami egy termék árából szétosztásra kerül, mint jutalék. Hogy ebből az összegből
konkrétan ki mennyit fog készhez kapni, az néhány percen belül ki fog derülni. És akkor nézzünk erre egy nagyon egyszerű példát. Ugye a Dihán egy doboz fekete kávé és 3800 forint az ő törzsvásárlójára látható. Ugye ennek az árnak az egyik része 2280 forint az, ami a DXN-nél marad, ugye ez fedezi a termék előállítási és egyéb költségeit, ugye a másik oldalon pedig 1520 forint az az összeg, ami jutalékként kerül szétosztásra, tehát ez az az összeg, amit a cég nem tévéreklámokra és óriás plakátokra költ, hanem ugye a fogyasztók és a hálózatépítők részére visszaad a termék árából. Ugye ebből a visszaosztásból bárki részesülhet, akár még fogyasztóként is, ugye ennek is megvan a lehetősége. Hogy ebből az összegből ki mennyi százalékot kaphat vissza jutalékként, az mindig attól függ, hogy mennyire aktív a fogyasztásban vagy a hálózatépítésben. Ugye erre is fogok konkrét példákat mutatni. Amit viszont újra hangsúlyozni szeretnék, az az, hogy az SV érték, ugye az a forint összeg, amiből a jutalékainkat kapjuk. Ugye nézzünk is a jutalék kiszámítására egy rövid példát. Ugye ha tudjuk azt, hogy egy doboz fekete kávé SV értéke 1520 forint, akkor nagyon egyszerű a számítás, hogyha veszel magadnak 10 doboz kávét, akkor ennek a vásárlásnak az SV értéke 15.200 forint. Tehát ez az az összeg, ami után jutalékot fogsz kapni. Ugye, hogy pontosan mennyit, az a következő diából részletesen kiderül. Ugye ehhez meg kell nézned azt, hogy a belépésed óta mennyi pontértéket gyűlt össze egészen mostanáig. Mivel ez a pontérték ugye soha nem nullázódik le, csak azt kell megnézned, hogy most éppen hol tartasz, és rögtön látni fogod, hogy milyen jutalékra számíthatsz. Ugye, ha eddig még soha nem vettél semmit, ez az első vásárlásod, akkor ezzel a vásárlással 115 pontot szereztél, tehát elérted a 6%-os jutalékszintet, és 912 forint lesz a jutalékod ezután a vásárlás után. Ez ugye kezdetben nem egy nagy összeg, de nem is igazán kellett érte sokat tenni, tehát mindössze 10 doboz kávét kellett vagy elfogyasztani, vagy továbbadni az ismerőseidnek. De ha volt már vásárlásod régebben is, és már magasabb a pontértéked, akkor pedig keresd meg ebben a táblázatban, hogy melyik sávba tartozol, és azonnal látni fogod, hogy mennyi az a bónusz, amit a vásárlásod után jóváírnak neked. Ugye, ha több mint 300 pontod van, akkor már 9% a jutalékod, ugye ez 1368 forintot jelent ebben az esetben. Ha már az 1000 pontot is elérted, de még 2000 alatt vagy, akkor 12%-ot kapsz vissza az SV értékből, ami után következik ugye a 2000 és a 3250 pont közötti sáv, ahol 15%-ot a jutalékod, és ugye 3250 ponttól 18% a bónusz, és a 4500 pont elérésétől pedig 21%-ot kapsz vissza az SV értékből egy ilyen vásárlás után, ugye ez 10 doboz kávé esetében pontosan 3192 forintot jelent. Tehát minél magasabb a belépésed óta összegyűlt pontértéked, annál több jutalékot kapsz minden hónapban a forgalom után. Ugye nagyon fontos, hogy ez a számítási mód csak a saját személyes vásárlásaidra alkalmazható, tehát minden saját vásárlásod után így tudod kiszámolni a jutalékodat. Ugye ebben a példában a 21%-os jutalékszintig számoltunk, ugye vannak ennél jóval magasabb szintek is, és ugye később a magasabb szinteken is ugyanígy tudod kiszámolni a saját személyes vásárlásod után járó jutalékot. Tehát összefoglalva, összeadod a saját vásárlásaid után járó SV értéket, megnézed a táblázatban, hogy az összegyűlt pontértékeid után milyen sávba tartozol, és azonnal látni fogod az aktuális százalékodat. Ugye nagyon fontos az, hogy a már elért jutalék százalékod az soha nem fog csökkenni. Hát elérsz egy bizonyos szintet, akkor onnantól minden hónapban az ahhoz a szinthez tartozó százalékot fogod megkapni a forgalmad után, egészen addig, amíg egy magasabb szintre nem lépsz. Tehát vissza soha nem eshetsz egy alacsonyabb százalékra. A DXN-nél nincsen semmilyen feltétele annak, hogy a már elért jutalékszintedet megtarthasd, és ha egyszer valamit elértél, akkor nem tudsz visszaesni. Ugye a DXN-ben ismeretlen fogalom a visszaesés és a nullázódás.
És akkor menjünk tovább, bevezzünk egy kicsit izgalmasabb vizekre. Ugye ezen a dián azt fogom megmutatni, hogy hogyan tudod a pontértékeidet és a jutalékszintedet növelni. Ugye a bal oldalon ugyanazt a táblázatot láthatod kicsiben, ami az előző dián volt, ugye ezt nevezzük csoportbónusz táblázatnak. Ugye a pontértékeid növelhetők egyrészt azzal, hogy te magad vásárolsz, és növelhetők azzal is, hogyha hálózatok tagjai vásárolnak. Ez az egyszerű példa arról szól, hogy te ismét megvásároltad a 10 doboz kávédat, és ugye ezzel lett 115 személyes pontértéked. A 10-es számmal jelzett munkatársad is vett egy doboz kávét, amiért ő kapott 11,5 pontot, ugye a 2-es is vett egy doboz kávét, és ugyanígy a 4-es és a 9-es számmal jelzett munkatársad is megvette a doboz kávéját, és ezért ők mindannyian megkapták a 11,5 pontjukat. Viszont ezzel együtt a te pontszámaidhoz is hozzáíródott 46 pont, ugyanis minden munkatársad vásárlásának a pontértékét 100%-ban te is megkapod, ugye így lett a példában látható 161 pontod. Ez természetesen hozzáadódik az előző hónapokban gyűjtött pontjaidhoz, és ugye meg tudod nézni a csoportbónusz táblázatban, hogy az összpontértéked alapján melyik jutalékságba tartozol, mennyi százalék jár neked, és ugye rögtön ki tudod számolni, hogy a 161 pontértékű forgalom után pontosan mennyi jutalék jár neked. Természetesen ugye az összeadott SV értékek után. Ugye ennek a diának két nagyon fontos üzenete van. Az egyik az, hogy mindig minden munkatársad és fogyasztód vásárlása növeli a te pontértékeidet és a jutalékszázalékodat. A másik pedig az, hogy minden olyan fogyasztó után, aki nem éri el egy adott hónapban a 100 pontértéket, te fogod megkapni a teljes jutalékot. Ami még szintén fontos információ, hogy ebben a csoportbónusz táblázatban csak felfelé lehet haladni, visszaesni nem lehet. És akkor nézzünk egy példát arra is, hogy hogyan kaphatsz jutalékot egyszerre a saját vásárlásaid után is, és a csoportod vásárlásai után is. Ugye ebben a példában te már az előző hónapokban összegyűjtöttél 3500 pontot, itt alul a csoportbónusz táblázatban meg is jelöltem a 3250-es sort, ugye most ez vonatkozik rád, tehát 18%-os jutaléksávban vagy. Ugye az egyszerűség kedvéért ismét 10 doboz black kávéval fogunk számolni, tehát ismét vettél magadnak 10 doboz black kávét, ezzel lett 115 személyes pontod. Ugye ennek a vásárlásnak az SV értéke után meg fogod kapni a 18%-os bónuszodat. Viszont van itt neked egy új munkatársad, ugye az ábrán 1-es számmal jelölt kolléga, aki elkezdte másolni, amit csinálsz, és ő is vett magának 10 doboz kávét. Neki is lett 115 pontja, ugye ezzel ő is elérte az első jutalékszintet, ami a csoportbónusz táblázat szerint 6%. Az ő forgalma után úgy fogsz jutalékot kapni, hogy a rendszer a kettőtök között lévő jutalékkülönbséget fogja figyelembe venni, tehát ugye te 18%-os szinten vagy, ő 6%-ot ért el, ugye a különbség kettőtök között 12%, ez azt jelenti, hogy az ő vásárlásainak az SV értéke után te fogsz kapni 12% bónuszt. Ugye a 3-as számmal jelzett munkatárs esetében, akinek már egy picit nagyobb a forgalma, annyiban változik a helyzet, hogy ő a forgalma alapján már egy magasabb jutaléksávba került, ugye elérte az 1000 pontot és a 12%-os jutalékszintet. Ugye itt a kettőtök között lévő különbség 6%-ra csökkent, tehát te 6%-ot fogsz megkapni az ő forgalmának az SV értékéből. És még mielőtt feltennéd a kérdést, hogy miért kapsz kevesebb jutalékot a nagyobb forgalmat teljesítő munkatársad után, ugye itt azért azt kell látnod, hogy ebben az esetben a 6% az forint összegben sokkal többet jelent, mint az előző 12% esetében, hiszen a 3-as számú munkatárs közel 10-szer nagyobb forgalmat csinált, és egy 10-szer magasabb SV érték után fogod megkapni a 6%-os jutalékot. És akkor nézzük a 6-os számmal jelzett fogyasztót, aki ebben a hónapban 50 pontértékben vásárolt termékeket. Ő ugye nem jogosult jutalékra, hiszen a vásárlásainak a pontértéke nem érte el a 100-at, így ő nem is fog jutalékot kapni.
Viszont valakinek mindenképpen meg kell kapnia az ő vásárlásai után járó bónuszt is, ezért ugye az ő vásárlásainak a pontértéke hozzáíródik a te személyes pontjaidhoz, és te fogod megkapni ezután a vásárlás után is a 18%-os jutalékot, ugyanúgy, mintha ez a te személyes vásárlásod lett volna. Tehát a lényeg, ismét röviden összefoglalva, ha elérsz egy bizonyos szintet, akkor a saját vásárlásaid az ahhoz a szinthez tartozó százalékon lesznek elszámolva, ha pedig vannak fogyasztóid, akik nem érték el abban a hónapban a 100 pontot, akkor az ő fogyasztások után is te fogod megkapni a saját szintedhez tartozó jutalék százalékot. A legalább 100 pontot teljesítő munkatársaid forgalma után pedig a kettőtök között lévő százalék különbség szerint fogsz bónuszt kapni. A következő jutaléktípus, amit ezen túl el tudsz érni, azt pedig úgy nevezik, hogy sztárcsoport bónusz. Ugye, ha egyszer eléred a 4500 pontos szintet, amit Star Agent szintnek hívnak, és ami igazából az első igazi elismerése a teljesítményednek, akkor azon túl, hogy a jutalékszintet 21% lesz, a cég egy ilyen a dia alján látható kitűzővel is elismeri a munkádat, amelyet a soron következő üzletépítő szemináriumon fogsz megkapni. A Star Agentként folytatva a munkát nagyon fontos a magasabb jutalékszint elérése érdekében, hogy minden hónapban minősült, vagy más szóval kvalifikált Star Agent legyél, amit ezen a dián QSA-val jelöltem, és ugye ebben az esetben a jutalékod nem 21, hanem 25% lesz. De hogyan lehetsz kvalifikált Star Agent? Ugye nagyon egyszerű, többféle lehetőség is van rá. A marketingterv azt mondja, hogy az a kvalifikált Star Agent, akinek van egy adott hónapban 300 csoport pontértéke, amiből legalább 100 pont a személyes pontérték. Ugye mit is jelent ez pontosan? Ugye Star Agentként, ha neked megvan egy adott hónapban a 100 személyes pontod, és a hálózatodban is elfogyott még 200 pontértékű termék, akkor teljesítetted a feltételt, és QSA-ként 25%-os lesz a jutalékszinted. Ugye a lényeg az, hogy az egész csapat havi forgalma legyen legalább 300 pont, amiből a tiéd ugye minimum 100 pont érték. Viszont ez bármilyen megosztásban jó lehet, tehát lehet neked mondjuk 120 pontod, és a csapatod hozzátehet ehhez 180-at, vagy lehet 150 személyes pont mellett 150 csoportpont, sőt olyan lehetőség is van, hogyha neked nincsen csapatod, vagy éppen van, de nincs forgalma, akkor a 300 személyes pontértékkel is QSA, vagyis kvalifikált Star Agent lehetsz. A Star csoport bónusz következő lépcsője az a 27%-os jutalékszint, amihez szintén QSA-nak, vagyis kvalifikált Star Agentnek kell lenned, és ha van neked egy olyan munkatársad, aki már szintén elérte a Star Agent szintet és minősül is, tehát ő is kvalifikált Star Agent lesz, akkor a te jutalékod 25%-ról 27%-ra ugrik. Tehát amint látod, a rendszer téged is jutalmaz azért, hogyha hozzád csatlakozók sikeresek lesznek. A következő szint pedig az, amikor már két olyan munkatársad van, aki elérte a Star Agent szintet, és minősülnek is, mint QSA, ugye akkor ismét nő a te jutalékszinted is, és itt már a 29%-os sávban fogsz jutalékot kapni. Érdemes tehát minden lehetőségedre álló eszközzel támogatni a munkatársaidat, hiszen a siker közös, és amellett, hogy ő is jobban fog keresni, te is mindig egy magasabb szintre tudsz lépni. A Star csoportbónusz következő állomása pedig mindenki számára emlékezetes marad, hiszen ez már a Star Ruby szint, amit ismét egy gyönyörű kitűzővel jutalmaz a cég. Ugye ezt akkor kapod meg, ha a harmadik munkatársad is eléri a 4500 pontot és Star Agent lesz. Ugye ez a te számodra azt jelenti, hogy elérted a Rubin szintet, ami a DXN karrier szintek egyik olyan állomása, amire azért már mindenki odafigyel. És ha 3 Star Agented minősül is, és kvalifikált Star Agentek lesznek, akkor a jutalékod minden ilyen hónapban 31% lesz. Ugye fontos kérdés lehet, hogy mi történik azokban az esetekben, amikor mondjuk Rubinként előfordul az, hogy
egy adott hónapban nem minősülnek a Star Agent szintű munkatársaid. Hát nagyon fontos, hogy minden ilyen esetben meg fogod kapni a jutalékodat, de mindig azon a százalék szinten, ahány kvalifikált Star Agented van. Ugye, ha 3-ból egy sem kvalifikál, akkor 25%-ot fogsz kapni, ha csak egy kvalifikál, akkor 27%-ot, 2-nél 29%-ot, és ha mindhárman kvalifikálnak, akkor lesz a jutalékot 31%. Ugye a Rubin már egy olyan üzleti szint, ami jelzi azt, hogy te valóban komolyan foglalkozol ezzel az üzlettel, hogy komoly munkát fektettél bele idáig, és már megállod a helyedet vezetőként is. Nagyon nagy öröm a csapatban, ha valaki eléri ezt a Rubin szintet, de ugye nem érdemes ezt túlságosan hosszan ünnepelni, hiszen innen már tényleg csak egy karnyújtásnyi távolságra van a gyémánt szint is, ami mindenki számára az egyik legizgalmasabb üzleti szint. Ugye menjünk is tovább, a következő nagyon közeli lépcsőfok az már a 33%-os jutalékszint. Ugye ehhez 4 különböző vonalon kell kvalifikált Star Agent szintű munkatársal együtt dolgoznod, és ha ez is megvalósul, akkor innen már sokkal könnyebb az út tovább, és ugye egyre egyszerűbbé válnak a feltételek. Ha az 5. munkatársad is Star Agent lett, akkor egy érdekes helyzet áll elő. Ugye, ha ők mind az 5-en kvalifikált Star Agentek, akkor a te jutalékszinted azonnal 35%-ra ugrik. Viszont ezen a szinten már bekerült egy kis könnyítés is a rendszerbe, és itt már azt mondja a marketing terv, hogy ha véletlenül úgy alakul a hónapod, hogy az 5 Star Agentedből mondjuk csak 4 kvalifikál, de emellett van neked abban a hónapban 2000 csoportpontod, akkor is jár neked a 35%-os jutalék. Magyarul, ha a csapatod havi forgalma elérte a 2000 pontot, akkor 4 QSA-val is meg fogod kapni a 35%-os jutalékot. Sőt, akár az is előfordulhat, hogy az 5 Star Agentet közül éppen egy sem kvalifikál valami rejtélyes showból, de te ebben az esetben is megkaphatod a 35%-ot. Ugye ehhez pedig az kell, hogy a havi csoportforgalmad az érje el a 3000 pontot. Tehát ha te nagyon biztosra akarsz menni, és a munkatársaid minősülésétől függetlenül mindig az elérhető legmagasabb jutalékot szeretnéd kivenni, akkor törekedj arra, hogy a csoportot havi forgalma ezen a szinten ne legyen 3000 pont alatt. Ezen a szinten egyébként ez már nem is nagyon szokott előfordulni, itt azért már jóval magasabb havi pontértékek a jellemzőek. És ugye ezután már itt is van a Star csoportbónusz utolsó állomása, a gyémánt szint, amit ismét egy gyönyörű, szép, fényes kitűzővel jutalmaz a cég, és ez már egy olyan elismerés, amire mindenki vágyik, ami egy nagyon komoly teljesítmény, nagyon komoly elismerése, és amit szívből kívánok mindenkinek, hogy minél hamarabb éljen át, nagyon-nagyon jó érzés idáig eljutni. És ehhez ugye mindössze annyit kell tenni, hogy legyen neked 6 különböző vonalon Star Agent szintű munkatársad, akik vagy mindannyian kvalifikált Star Agentek, vagy ha nem minősültek mind a 6-an, akkor legyen mellette gyémánt forgalmat. Ugye a gyémánt jutalék az 37%, és hogy ne legyen nagyon nehéz hozzájutni, 3 különböző lehetőséged is van, amivel ezt elérheted. Ugye az első lehetőség az az, hogy mind a 6 Star Agented minősül, vagyis kvalifikált Star Agent lesz abban az adott hónapban. A második lehetőség, hogyha van legalább 4 kvalifikált Star Agented, de emellett van 2500 csoportpontod, akkor is megkapod a 37%-os gyémánt bónuszt. A harmadik lehetőség pedig, hogyha véletlenül nincs egyetlen kvalifikált Star Agented sem abban a hónapban, de a teljes csoportot havi forgalma elérte az 5000 pontot, akkor is jár neked a 37%-os jutalék. Tulajdonképpen ide kéne mindenkinek minél hamarabb eljutni, ez az, amiben szeretnénk nektek segíteni, és ugye ezt nyugodt szívvel minden aktív szponzor nevében mondhatom. És ha van kedvetek, akkor mehetünk is tovább. Ugye van még néhány olyan jutaléktípus, ami az eddigiek mellett még pluszban elérhető. Ugye az egyik ilyen jutaléktípus az a fejlesztési bónusz. Ugye ezt a fajta jutalékot mindenki megkaphatja a Star csoportbónusz mellett. Ugye ennek egyetlen egy feltétele van csak, egy QSA-nak, azaz minősült Star Agentnek kell lenni hozzá
vagy persze rubinnak, vagy gyémántnak, de mindenképpen minősültnek. És persze az is kell hozzá, hogy a hálózatodban szintén legyenek kvalifikált sztár agentek. Ugye, ha a csapatodban vannak QSA-k, akkor úgy kapsz utánuk fejlesztési bónuszt, hogy az első szinten lévő QSA csoportforgalmából megkapsz 5%-ot. Ezen az ábrán az első vonalban van 2 QSA-d, tehát az ő csoportforgalmukból jár neked 5-5% jutalék. A második szinten lévő QSA-i csoportforgalmából 4%-ot fog fizetni neked a cég, ugye a harmadik szintről 3%-ot, a negyedik szintű QSA-k után 2%-ot, az ötödik szinten lévő QSA-i csoportforgalmából pedig 1%-ot fogsz kapni. Ugye szokták kérdezni, hogy milyen mélységig fizet a rendszer jutalékot, és itt nyugodtan ki lehet jelenteni, hogy végtelen mélységig, hiszen ugye csoportforgalomról beszélünk, és egy csoportforgalmát minden egyes tag teljesítménye növeli. A fejlesztési bónusz ugye minden olyan vonalról kifizeti a rendszer, ahol kvalifikált sztár agentek találhatók. Ugye ezen a dián egy olyan példa van, amikor több sztár agent is van egy vonalon, de nem mindannyian kvalifikáltak. Ugye a példa szerint az első és a második mélységben lévő sztár agentek nem minősültek. Ugye ebben az esetben ők nem fognak jutalékot kapni, te pedig a harmadik mélységben található QSA után fogsz fejlesztési bónuszt kapni. Ugye a fejlesztési bónusz őt fogja az első szintűnek értékelni, és az ő csoportforgalma után fogod megkapni az 5% jutalékot. Ugye a képen a második QSA az már az 5. mélységben van, ami szintén nem jelent gondot, ő lesz a második szint a fejlesztési bónusz szempontjából, és az ő csoportforgalma után fogod megkapni a 4%-ot. És ugye ez így megy tovább lefelé egészen addig, amíg a rendszer megtalálja mélységben az 5. QSA-t is, aki után kifizetheti neked az 1% fejlesztési bónuszt. Ez pedig talán a legfontosabb dia, ugye érdemes ezeket az információkat nagyon megjegyezni, ami ide van írva, ezt létfontosságú tudni minden körülmények között, abban az esetben természetesen, ha mindig meg szeretnéd kapni a jutalékaidat. Erre mondták régen az iskolában, hogyha éjjel álmodból felébresztenek, akkor is tudni kell mondani azonnal. Tehát foglaljuk össze, hogy mik is a legfontosabb tudnivalók. Ugye, ha jutalékot szeretnél kapni, és még nem érted el a Star Agent szintet, akkor nagyon fontos, hogy legyen 100 személyes pontértéked minden hónapban. Ha pedig már elérted a 4500 pontos Star Agent szintet, és van csoportod is, akkor összesen 300 csoportpontra lesz szükséged, amiből minimum 100 a te személyes pontértéked. És ugye itt van még egy nagyon-nagyon fontos szabály, hogyha te teljesíted a személyes 100 pontodat, és a csoport ehhez hozzáad még 200 pontot, akkor ebbe a 200 pontba csak azok a pontértékek számítanak bele, amelyek nem kvalifikált Star Agent vonalról érkeznek. Ugye, ha ez nehézséget okoz, akkor arra van 2 nagyon jó megoldás. Az egyik az, hogy szélesíted egy kicsit a hálózatodat, hogy ez soha ne okozzon gondot, vagy pedig csinálhatsz személyesen 300 pontértékű forgalmat, ugye ez is egy tökéletes megoldás. És akkor nézzünk néhány konkrét példát is arra, hogy hogyan kaphatsz jutalékot egy-egy munkatársad forgalma után. Ugye ebben az egyszerű példában Laci egy olyan kvalifikált Rubin szintű hálózatépítő, akinek a csapatában van 3 kvalifikált Star Agent, tehát Laci jutalék szintje ugye 31%. Ugye van neki egy munkatársa István, ugye ő az egyik QSA. Van neki 100 személyes pontja és van 5000 csoportpontja is, ugye ez összesen 5100 pont. Nézzük meg azt, hogy milyen jutalékokra számíthat Laci István forgalmából. Ugye István kvalifikált Star Agentként 25%-os szinten van, Laci pedig 31%-os, így a kettőjük között a jutalék különbség 6%. Ezért Laci ugye egyszer megkapja István csoportforgalmának 6%-át, másrészt, ugye mivel István az ő első szintű QSA-ja, fejlesztési bónuszként még megkap István csoportforgalmából plusz 5%-ot. Ez nagyon egyszerű.
Nézzünk még egy példát. Ugye ezen a képen Lacinak 4 különböző vonalon van QSA-ja, és ezáltal a 33%-os jutaléksávban van. Ugye az ne tévesszem meg, hogy az egyik QSA a második mélységben van, ugyanis a marketing terv szempontjából ez mindegy. A lényeg, hogy különböző vonalakon legyenek a QSA-k, ugye a mélység az nem számít. Ugye Laci közvetlen munkatársa Józsi, aki teljesítette a személyes 100 pontértéket, ugye csoportpontértéke is van, 5100, viszont ő mégsem lett kvalifikált Star Agent. Ugye azért nem, mert neki egyetlen egy munkatársa van, Gábor, aki kvalifikált Star Agent, és Józsi 5100 csoportpontértékét ugye az utolsó pontig Gábor hozta. Ezért Józsinak nincs olyan 200 pontja, ami nem QSA vonalról érkezik. Ugye ezért Józsi sajnos nem lett kvalifikált Star Agent, és ugye jutalékot is csak a saját 100 pontértékű forgalma után fog kapni. Gábor viszont, aki minősült ebben a hónapban, 25%-os lett. Ezért ugye Laci jutaléka úgy fog alakulni, hogy egyszer megkapja a Gábor és közte lévő jutalékkülönbséget, ami 8%, valamint megkapja a fejlesztési bónuszt is 5%-ban Gábor forgalma után. Ugye sajnos ebben a példában Józsi nem kap jutalékot Gábor forgalmából, mert ugye Józsi nem kvalifikált, viszont a Gábor forgalma után járó jutalék mindenképpen kifizetésre kerül, de itt ebben a példában ezt Laci fogja megkapni. És akkor gyors összegzésül nézzük végig, hogy milyen jutaléktípusokkal számolhatunk a DXM marketing tervében, ugye a gyémánt szintig. Ugye a belépéstől a Star Agent szint eléréséig kaphatunk csoportbónuszt, ami 6-tól 21%-ig érhető el, ugye ehhez bárki hozzájuthat, aki egy adott hónapban teljesít 100 személyes pontértéket, akár még az is, aki csak fogyasztóként vásárolja a termékeket és nem épít hálózatot. Ugye a Star Agenttől a Star Diamond, vagyis a gyémánt szintig, ugye van a Star csoport bónusz, ami 25-től 37%-ig terjed, és ugye van a fejlesztési bónusz, aminek az összege 15%, és ugye ha összeadjuk a mélységből kapott 5-4-3-2-1%-okat, az pontosan 15% lehet akár minden egyes különböző vonalról. És ugye ezen a szinten már elérhetők akár a különböző jutalomutazások is, hiszen ugye Star Agentként egy széles hálózattal, jó csoportforgalommal már teljesíteni lehet a jutalomutazások egyedi feltételeit is. És akkor még nem is értünk ugye a végére az elérhető kifizetéseknek, ugye van egy olyan jutaléktípusunk, amit úgy hívnak, hogy mobiltelefon készpénzjutalom. Ugye ezt a fajta juttatást abban az esetben fogod megkapni, ha van 3 olyan munkatársad, aki elérte a 6000 pontértéket a belépésétől számítva. Ugye, ha ez megtörténik, akkor megkapod ezt a bónuszt is. Ennek a jutalomnak egyetlen egy hátránya van, az, hogy sajnos ez egy egyszeri juttatás, tehát ugye mindenki egyszer fogja csak megkapni, viszont a nevétől eltérően bármire elkölthető, tehát nem kell rajta mobiltelefont vásárolni, vagy mobiltelefonszámlát fizetni. Ugye a következő bónusztípus, ami szintén egy egyszeri kifizetés, az a készpénzjutalom utazásra. Ugye ennek egy kicsit magasabb az összege, ez 279 000 forint, és ugye ezt is mindenki megkapja, akinek van olyan 5 közvetlen munkatársa, aki elérte az előző dián bemutatott mobiltelefon készpénzjutalmat. Tehát ha van neked 5 olyan munkatársad, aki megkapta a mobiltelefon készpénzjutalmat, akkor ez az összeg megjelenik a számládon, és ez is egy olyan jutalék, ami bármire elkölthető, ha akarod utazásra, ha akarod bármi másra felhasználhatod. És ugye ezzel a végére is értünk a gyémánt szintig elérhető jutalékoknak, de még mielőtt befejezném a bemutatót, nézzünk meg egy érdekes és tanulságos esetet, ami egyben egy kis ismétlése is az eddig elhangzottaknak. A példában Laci Rubin szintű hálózatépítő, akinek megvan a személyes 100 pontja, sőt ennél egy kicsit több is van, 105 pontja van. Ugye van neki 3 kvalifikált Star Agent munkatársa, gyönyörű forgalommal. Ugye István 3000 pontos forgalmat csinált, Szabolcs még ennél is többet, 5000-et, Józsi és csapata pedig 10 000 pontot teljesített ebben a hónapban. És ugye van Laci csoportjában 3 új tag is, 3 termékfogyasztó,
Ildikó, Sanyi és Gábor, akik szintén vásároltak néhány terméket. Tehát Laci vonalán egy elég jelentős mennyiségű pontérték gyűlt össze, ugye fantasztikus havi forgalom, ami ugyan után valószínűleg nagyon kellemes jutalék jár. És itt most arra volnék kíváncsi, hogy te mire tippelsz, milyen nagyságrendű lehet az a jutalék, amit Laci hazavihet egy ilyen forgalom után? Ez vajon sok vagy kevés? Azt javaslom, hogy itt egy pillanatra állítsd is meg ezt a videót, és nézd át alaposan ezeket a számokat, és írd le, vagy csak tippeld meg, hogy szerinted mire számíthat Laci. Most megállíthatod, és csak akkor indítsd el újra, ha jól átgondoltad, és van rá valami ötleted. A jó megoldás, ha azt írtad fel, hogy Laci 295 pontértékű forgalom után fog 21%-os csoportbónuszt kapni. Tehát hiába volt neki több ezer pontértékű csoportforgalma és 105 személyes pontja, ugye nem teljesítette a kvalifikáció egyik feltételét. Ugye nincs meg a 300 pontos csoportforgalma olyan vonalakról, amelyek nem kvalifikált Star Agent vonalak. Ugye Ildikó, Sanyi és Gábor 190 pont forgalmat hoztak, ugye ehhez hozzájön Laci 105 pontja, ami összesen 295 pontot jelent. Tehát 5 pont hiányzik a 300-hoz. 5 pont hiányzik ahhoz, hogy Laci sok számjegyű jutalékot vigyen haza. Ha azt Laci időben észreveszi, akkor vásárol magának még egy doboz kávét, amivel megvan a kvalifikációja, és ugye nem éri kellemetlen meglepetés, amikor megkapja a bónusz elszámolását. Ezért nagyon fontos az, hogy mindig legyél tisztában a bónusz kifizetés szabályaival, és mindig figyelj rá, hogy teljesüljön a kvalifikáció minden feltétele. Ugye ez semmiképpen ne kerülje el a figyelmedet, a végére még egyszer megmutatom azt a diát, amire nagyon-nagyon oda kell figyelni, és el is fogom mondani még egyszer, hogy egy kicsit unalmas is legyen a számodra, de biztosan ne felejtsd el. Ugye, ha jutalékot szeretnél kapni, és még nem érted el a Star Agent szintet, akkor legyen 100 személyes pontértéked minden hónapban. Ha már elérted a 4500 pontos Star Agent szintet, és van csoportod is, akkor összesen 300 csoportpontra van szükséged, amiből minimum 100 a te személyes pontértéked. Ugye nagyon fontos szabály, hogy ha te teljesíted a 100 pontodat, és a csoportod ehhez hozzáad még 200-at, akkor ebbe a 200-ba csak azok a pontok számítanak bele, amelyek nem kvalifikált Star Agent vonalról érkeznek. Ugye, ha ez bármiféle nehézséget okoz, akkor erre két nagyon jó megoldás van, vagy szélesítsd a hálózatodat, hogy ez soha ne okozzon problémát, vagy pedig csinálhatsz személyesen 300 pontértékű forgalmat. Ugye ez is tökéletes megoldás, ezekre a szabályokra kell odafigyelni, ha mindig a maximumot akarod kihozni az üzletedből, és azt szeretnéd, hogy soha ne érjen kellemetlen meglepetés vagy veszteség. Ha pedig elérted a gyémánt szintet, akkor a helyzet még annyiban fog változni, hogy az eddigiek mellett ugye újabb jutaléktípusok jelennek meg, amelyek tovább növelik majd a havi jövedelmedet, és ugye gyémántként egy széles hálózattal elérheted azt, amiért a legtöbb ember elkezdi a hálózatépítést, ugye a passzív jövedelmet. Csak egy kis kedvcsinálóként mutatom meg, hogy mire számíthatsz gyémánt szint felett. Ugye itt is él a Star csoport bónusz 25-től 37%-ig, ugye a fejlesztési bónusz ugyanúgy 15%, viszont itt már belép a képbe a nemzetközi nyereségrészesedés is, ami a DXN nemzetközi forgalmának a 2%-a, és amiből minden aktív gyémánt részesül a havi forgalma arányában. És ugye ezen a szinten van egy újabb jutaléktípus, a 15%-os vezetői bónusz, és ugye gyémántként már sokkal könnyebben elérhetők a különböző jutalomutazások is, sőt egy jó csapattal, stabil forgalommal, jó forgalommal egy idő után már nem is az lesz a kérdés, hogy utazol-e minden évben, hanem csak az, hogy most éppen hova. Én ehhez kívánok neked sok sikert és kitartást. Én javaslom, ha bármi kérdésed merülne fel a jutalékrendszerrel kapcsolatban, akkor keresd meg az aktív szponzorodat, vagy azt az embert, akitől ezt a videót megkaptad, és kérd az ő segítségét, vagy a támogatását a munkádhoz. Köszönöm szépen a figyelmedet, és még egyszer nagyon-nagyon sok sikert kívánok neked a DXN üzletben.